Minden év ezen időszakában meghívják a faddi és dombori szépkorúakat ünnepelni. Először polgármesteri beszéddel köszönti Bordács József az egybegyűlteket, majd előadó művészek szórakoztatják őket. Az idén Tihanyi Tóth Csabát és Bognár Ritát hívtuk, aki Szenesíván estet fog előadni a szépkorúaknak, és hát utána itt az aulában vendég is látjuk a szépkorú faddiakat. Ez minden évben egy jó hangulatú program. Én bízom benne, hogy most is meg fog telni a színházterem, és egy mindenki jó kedvel fog innen majd hazatávozni. Bordács József hozzátette, hogy a mai felgyorsult életmódunkban sokkal többet kellene egymással és idősebb családtagjainkkal foglalkozni. Nagyon sokat köszönhetünk a szépkorúaknak, hiszen mind az országunkat, mind a településünket is gyakorlatilag nekik köszönhetjük, hiszen ők építették fel, és a maiaknak, illetve a jövő nemzedékeinek ezt kutya kötelességük őrizni, illetve továbbfejleszteni és továbbvinni. Nagyon szomorú sajnos, hogy a mai felgyorsult világunkban a generációk közötti kapcsolattartás sajnos egy kicsit ellazult. Én azt gondolom, hogy ezért sokat kell tegyünk mi fiatalok is, és meg kell próbáljuk egy kicsit legalább visszahozni azokat a régi szép időket, amikor a családok és a szűkebb és tágabb családok sokkal többet együtt voltak. A gyorsan öregedő világunkban sokat segíthetnek önkéntes munkával, tapasztalataik átadásával az idősek, amiért hálásak lehetünk.